tudni. Arra csak azt szeretném, hogy ne használjunk szavakat, amik esetleg majd megjelennek a plakáton. Én biztos, hogy szavakat fogok használni, tehát nem tudom. Nem? Hát ez egy nagyon-nagyon-nagyon... Azon gondolkodtam, hogy mi ennek a darabnak a titka, hogy ezt még ma is játsszák a mellett rendező kollégám hétvégéről hétvégére játsza ezt a Víg Színházban még mindig. Nem is tudom, mikor mutatták be. 25 éve lesz januárban. 25 éve volt egy januári napon, ők se gondolták volna. Tehát, hogy mi ennek a darabnak a titka, hogy még most is végig tudjuk nézni, és most is a Csillágon Lógnak a Víg Színházban is akarják nézni. Ha láttátok, akkor is, de ha nem, akkor is elmesélem, hogy miről szól nagyjából a történet. Történet egy padláson játszódik, ott él egy fiúcska, akit Rádinak hívnak, és a mániája a csillagászkodás, vagy a csillagászat. Tehát egy ezermester, egy nagy kópia a fiú, mert összerak egy robotot is, és tulajdonképpen azzal kommunikál, vagy abban éli ki az egész kis, mondjuk így kamasz életét. Van egy lány, aki pedig ott volna neki, mint szerelem, mint létező első kapcsolat, de hát ezt még nem annyira akarja észrevenni. Ott érdegél ezen a padláson, és ezen a padláson egyszer csak megjelennek szellemek. Olyan mesehősök, akikről még mi sem olvastunk, mert valahogy nem esett róluk szó, tehát a 8. törpe és a társai. 4 ilyen szellem, akik bolyonganak és keresik a fénybe, tehát a hazavezető utat, tehát hogy valahogy megtérjenek a közös lélekbe, és a kis történetünkben a fordulatot az azt jelenti, hogy éppen ebben a pillanatban, vagy ebben az időszakban kergetnek egy Barabás nevezetű gangstert a padláson, vagy a tetőkön, ott rohangál a Barabás, ott jön a nagy rendőrség, felvonulás, minden, egyszer csak lelövik ezt a Barabást, de nem érkezik meg a holttestre, a úttestre. Nem tudjuk, mi van vele, majd egyszer csak kiderül, hogy ebbe a Barabásba beleszállt az a lélek, aki majd segít ezeknek a szellemeknek, hogy eljussanak haza. És ott persze a történet végére ez a kisfiúcska észreveszi azt is, hogy nem csak ez a robot van, hanem itt van egy lány, aki szereti, van egy nagymamánk, aki már szeretne nagy unokát, van egy nagyon gonosz házmester, aki gyűlöli, hogy ezen a padláson élet folyik. Tehát csupa olyan regényes dolog történik benne, ami nyilvánvalóan leköti a gyerekeket. Első szavam, hogy ez egy gyerekdarab. Tehát gyerekeknek készül, bár a szerző instrukciója az, hogy 0-tól 99 éves korig ajánlja, és ez tényleg így van. Tehát bárki, aki hisz a lélekvándorlásban, hogy szeretne a halott rokonaival kapcsolatot tartani, nyilván az ezt találja meg benne, de aki csak egy jót akar szórakozni, meg viszonylag szép zenéket hallgatni, az azt fogja benne megtalálni. Engem, ami érdekel benne, az ez. Tehát ez a dolog, hogy egyszer csak ott vannak ilyen szellemek, amivel maga a darabban nagyon mélyen nem gondolkodik el, de érdekel lesz, hogy milyen lehet mondjuk ilyen pár száz évig itt létezni. Tehát, hogy mi van ezekkel a lelkekkel. Természetesen érdekel ennek a fiatal embernek a kis sorsa, vagy az ő fordulata az életében, hogy ez hogyan történik. Nagyon érdekel benne ez a rendőrségi nyomozás, ami sajnos csak fel van villantva benne, hogy ott van egy ilyen tétje az egésznek, hogy mögöttük megy egy ilyen, hogy le akarják szedni róluk a tetőt, szóval csupa ilyen egyszerű dolgok érdekelnek benne. Illetve sose csináltam még zenés darabot, mármint ilyen jellegű zenés darabot, az is érdekel benne, hogy ez hogyan működik, hogyan. Azt gondolom a zenéről, hogy mérhetetlenül visszaélnek vele a színházban, tehát a szép zene alatt, szép jel alatt, szép fényben, szépen szép, minden szép, és ettől az emberek úgy érzik, hogy megkönnyíti az embereknek a befogadást mindenben, és ezzel lehet élni, és lehet visszaélni, azt gondolom a színház visszaél vele, én is biztos vissza fogok, meg nem szeretnék, de hát ez fog történni, mert gyarló emberek vagyunk. Ez érdekel benne, mit mondjak még nektek, nagyjából próbálom korban minél közelebb húzni a történés. Nagyon érdekel benne ez a robot, másik szó, robot. Hogy ez hogy fog kinézni, milyen lesz, hogy ez ilyen hól is lesz, vagy inkább, nem tudom, a mikrob is lesz, az nektek már nem mond semmit. Volt egy ilyen rajzfilm régen, sokat kellett nézni. Szóval, hogy milyen lesz ez a robot, az úgy érdekel. Miket fog tudni, hogyan fog létezni. Hát ez, hogy ez kicsit úgy
tényleg a Playstation, és nem az emberi kapcsolatok, hanem nyomkodják a gombokat, szóval nem. Ez mind fontos, meg hogy miért fontos nekünk. Ennek a gyereknek fölvillan annak a lehetőség, hogy esetleg elmehetne ezekkel a szellemekkel, de így marad. Szóval ezek fontos. Na nem tudom, milyennek jutnak eszembe. Egy édes kis történet, tényleg. Nem szeretném édes kis történetnek megcsinálni. Egyszer csináltam már gyerekdarabot életemben, nincsen saját gyermekem, de úgy érdekelt ez, hogy ezzel a korosztályal hogyan lehet kommunikálni. Hát nem tudom, ti mikor ültetek be utoljára ilyen 10 évesekkel, vagy 9 évesekkel egy nézőtérrel, tehát a legszélsőségesebb élmények. Tehát ők azok, akik még teljesen kifejezik az érzéseiket, de közben kicsit azért már benne van a felnőtt édesapjuk, édesanyjuk, azért, hogy azok milyen személyiségek, tehát azért mutatni is akarják magukat, de hát tomboló üvöltés, amikor lemegy a nézőtéren a fény, ott kiabálnak, hogy ott van, fogd meg, szóval, és ez jó. Azt gondolom. Na, ezért. És korban nálam? Hogy mikor lesz? 92 ősz. Nem tudom. Hát minél jobban szeretném közelebb húzni ebből a 25 éves határból, tehát hogy ilyen... De megmondom nektek, az a nagy probléma, hogy a szerzőbácsi az nem nagyon engedi, hogy a szöveghez hozzányúljon az ember, pedig hát volna mit rajta kalapálni, és nem is lenne egy akkora nagy menú, mert viszonylag könnyen. Tehát maguk a dalok szerintem azok jók, vagy hát aki ezeket szereti, azoknak jók. Maga a sztori szerintem jó és élő történet. Kicsit porosak benne a mondatok, és picit poros benne ez az egész dolog, de hát tudjátok, minden művész annyira ragaszkodik, hogy az legyen, amit ő, pedig hát mi hiába mondjuk, hogy ez egy élő dolog, és attól jó, hogy változik, de hát nem. Köszönöm szépen, hogy Ki? Mi? Szilvárd Gombóc lesz benne, természetesen. Azzal fogjuk próbálkozni. Hát nem biztos, mert hát éheznek az emberek, úgyhogy lehet, hogy csak gombóc lesz. Nem csak.